Ha ez a lencse krém lenne ott, akkor az étel még jobb lenne. Igen. De ez ettől nem lesz jó sajnos. Igen. Amúgy tök jól megoldotta a feladatot. Igen. Tehát ezt rámondhatjuk. Jó, nézzük a desszert. Nézzük a desszertet. Jó, ez nagyon könnyű. Ó, Az ételem alapján azt gondolom, hogy ma ki fogok esni. Teljesen szétcsúsztam, úgyhogy én nagyon-nagyon csalódott vagyok. megjött a gesztenyepülé. És egy epres tejszínhab van hozzá. Az lehetne egy picit lágyabb. Meg ízese. Meg nagyon sokat eszem. Nekem nem jön össze ez a teljesen. Az egész nem megy ilyen lökje. Nagyon. Meg az epel sem megy igazán a gesztenyéhez. Meg ez nem egy bonyolult Nem. desszert volt, a többivel sokkal több meló volt.